illetve a japán kultúrának áldozza. Ennek nincs részesei vagyunk igazából, mi az egész életünket szinte ennek áldozzuk. Először egy smart shitokai bemutatót fogtok látni. A smart az a Szénási Mercsenárpent Sport System rövidítése, amely egy teljesen komplex rendszer, ami kultúraként kezeli a harcművészetet. Mint minden kultúra, a harcművészet is dinamikusan változik, fejlődik, és több részből áll. Ugyanúgy, mint a nyelv vagy a zene, tehát Mozart vagy Prodigy, ugye kinek-kinek a kedvence szerint, a harcművészetben ugyanígy megtalálhatóak a különböző részek. Mi csináljuk a klasszikus részét, amiben egy kiusó bemutatót fognak látni. Ennek a lényeg az, hogy a klasszikus jitsu időszakban a fő cél az ellenfél abszolút megsemmisítése volt. Megölése vagy teljes harcképtelenné tétele. Aztán jött egy olyan időszak, amikor ugye elmúltak a háborús korszakok, átkerült a harcművészet Japánba, és a Do, az út vette át a részét, aminek a fő célja a saját magunk fejlesztése, szellemileg, mentálisan, fizikálisan. Ez a tradicionális időszak. Ezt fogjátok látni a karate bemutató részeként, és aztán fogjátok látni az abszolút modern részét, a sport részét, ahol is a pontszerzés a lényeg, és mellette természetesen a versenyzők testi épségének a megóvása. Úgyhogy fogadjátok szeretettel! Bemutató résztvevői Szénási Gergely, 9-szeres magyar bajnok, 2-szeres egyéni világbajnok. Ádám Tata, 2-szeres magyar bajnok, világbajnoki 5. helyezett, és több nemzetközi verseny aranyérmese. Szabó Krisztián, világbajnoki 3. helyezett, több nemzetközi verseny győztese. Vilányi Attila, ő nem a verseny területen tevékenykedik. Nagy Dominik, világbajnoki 3. helyezett, több nemzetközi verseny helyezettje. És két fiatal kezdő versenyzők, akik most kezdenek majd a versenyzéssel foglalkozni, Fenyvesi András és Nagy Boton. Jó magam pedig Szénási Zsolt vagyok, és aki több információt szeretne tudni rólunk, az a www.sito.hu weboldalon megtalálja. Köszönjük szépen! És akkor kérjük szépen a zenét!
Tehát ez volt a sportolat része.